Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Üdv mindenkinek, sziasztok! Régóta vártunk erre a pillanatra, és hát Csabinak hála, illetve Csabi baráti körének hála, végre itt van egy olyan autó, amit nagyon régóta szerettünk volna látni itt a Laptimingban, és hát a magyarországi Porsche rajongók, meg a Porsche klub az hát viszonylag nehezen viselte el lelkileg, hogy egy Mercedes van az utcai autók közül a legjobb helyen, ezért hát úgy mondanám, hogy hívogatták Csabit, hogy adnának ők autót, és ennek az egyik első fecskéje egy GT3 RS személyében itt van, de hogy legyen mire várni, ezért egy másik autóval fogunk kezdeni, ami pedig nem más, mint egy MR2-es Toyota, ami szintén a maga idejében azt gondolom, hogy egy menő, jó kis sportautó volt. János, mesélj egy kicsit erről. Igazából az jutott eszembe pont, hogy elkezdted ezt mondani, hogy egyrészt a nézők ugye egy hete várják, mert majdnem biztos, hogy az előző heti adásnak valahol benne volt, hogy mi az a zöld hátul, ugye ezt mindig megkapjuk. Másrészt ugye múlt héten is már erőlködtünk, hogy milyen közös a két autó. Na most itt kitalálni. Hátulhajt. Igen. És középperform motor. Igen. Én szerintem lassan elengedhetjük a Verzust. A Verzust, jó. Igen, hát ez most nagyon nem mind egy kategória autó lesz. Igen. Hát ugye ez az utolsó generációs MR2, nekem az előző tetszett nagyon. Ebben ugye 1.8-as szívómotor tudott létezni, és abból is a 140 lovas. Ugye két adással ezelőtt volt nálunk a Celica TS, ugye abban volt ugyanaz a 140 lovas az alapmotor, mint ebbe, amit lehet kapni. És azt tudom, hogy már páran csináltak olyat, hogy ezt a Celica TS motort belevariálták ebbe, hiszen a blokk az ugyanaz, tehát hogy a hely megvan, meg minden megvan, csak ugye más ott ugye vezérlést vált, ez nem vált vezérlést. Igazából valami 1000 kg körül van a tömege, tehát hogy nagyon könnyű, MR2-esnek volt anna a vetélytársa, pont azért hát ugye nem... Olyannyira, hogy ez egy MR2-es. Igen, olyannyira, hogy MR2-es. De MX-5-re gondoltál. MX-5-es, bocsánat. Igen, hülyeségeket beszélek. Én nem merek beleszólni. Na, tehát hogy az MX-5-nek, és pont ezért szerintem nem vitték túlzásba a teljesítményt, mert minek. És akikkel beszéltem, az mind nagyon dicsérte ezt, meg ha megnézitek ilyen time-attack-eken, ilyennel mennek sokan. Tehát, hogy ez a középmotor nem túl erős, nincs tömege, ez biztos egy jó kombináció. Hát meg árérték arányban ez az elérhető szerintem. Igen, hát nem csak, hogy súlyelosztásban lehet, hogy ez kedvezőbb, mint az MX-5, mert hogy ugye annak elő van a motor, és a hátulja nagyon csúszik, ennek valószínűleg konstrukcióban jobb a tapadás. Úgyhogy elvileg egy tök. Ha jól emlékszem, akkor mentünk előzővel, ugye? Igen. Van valami emléketek, hogy az milyen volt? Mert nekem kb. Szerintem tök jó egyensúlya volt. Igen, az nem volt szerintem annyira jó állapotban. Ugye az is középmotoros, de abban még 2 literes 156 lovas motor volt, ugye ebben már csak 1.8 140, de azt hiszem ez könnyebb, mint az előtt. Tehát, hogy így... Ez kicsit kisebb is. Kisebb is, az igen. nagyobb volt a maga autójában. Meg targattető miatt nehezebb volt, stb. Bár ez még roadster. Igen. De jó volt az is. Szerintem tetszett nekünk úgy a súlyelosztása, úgyhogy... Akkor nézzük meg, hogy a mai hangulati autózás, mert azt gondolom, hogy ma azért tényleg jó kedvetek lesz, ki kezdi az MR2-vel. Megyek én. Menjél. Hát mondjuk a rajt alapján azért nem volt erős. Nem. Felpörgött, de nem ment arrébb. Lehet, hogy valami kuplung helyzet van. Egy szituáció. Mozog neki elég rendesen. Cserébe nézd meg, hogy a kanyaróban meg lendületesen mozog. Igen. Hát itt most a másik véglet van, hogy az egyenesben nem kell tőle semmit várnunk, igen, nem is jön. De cserébe a kanyarokba a súlya miatt viszonylag jön és visszahoz belőle. Versenybenzínszagot érve. Versenybenzínszagot. Ez a jövő hetekre való felkészülés reményében. Csak szóltam. Csak szóltál? Tehát bedobtad így a levegőbe, értem? Hoppá. János melegíti neked az autót, én azt gondolom. Igen, egyenesben nem megy. Egyet kellett váltani. Igen. Ja, azt gondoltad, hogy egy sebességgel végigcsinálod az egész kört? Nem tudom, de nem tűnt sok váltásnak. De benne volt a pakliban. Igen, még hangra azért nagyon lelkesen nem forgott. Ne. De egyébként, ha végig gondolod, 140 lótól mit várjuk? Az nem fogja így széttépni az aszfaltot. Jó, mondjuk 1 tonna, tehát azért a súly az sokat segít, hogy nem sok. Hoppala!
adni fog hozzá a te finomabb stílusod szerintem. Szép színes. Színesen mozog az autó. Na halljuk! Első kör 50,238. Hoppá. Összidő 1:34,912-es. Figyelj! Annyira előre kellett jönnöm, hogy nagyon. S2000? Meg azt bőven, meg ilyen Clio RS Trophy, meg Giulia 2 Turbo, Fiesta ST. De figyelj, azért egy S2000-es időt fut, az komoly. Jó. Az nagyon. Ahhoz képest, hogy láttuk, hogy tele van hibával? Hoppácska, akkor ezért mennek vele. Time-atakon. Ezért használják. Így van. Figyelj, nagyon meglepően jó időt mentél, mert mi 52.384-hez néztük, ugye ez volt az előző MR2-nek az ideje, na ehhez képest 50,200, és hát a Csabi kiszúrta rögtön egy picit mögötte lévő S2000-est, és hogyha azért egy S2000-esnél tud, ami tudjuk, hogy egy jó állapotú S2000-es volt ugye a Gabinak az autója, hogyha azt meg tudja verni, méghozzá 1,5 tizeddel, az komoly. Pedig azért azt láttam, hogy voltak itt hibák. De igen, mert már a melegítés alatt feltűnt, hogy az elején nagyon oda megy, ahova akarod. Tehát ilyen brutálisan fordul az eleje, és ezért ha elengeded a gázt és kanyarodsz, akkor ez végigúszik a feneke. Tehát, hogy csak simán akkor úgy végig egy kicsit megy a feneke, és ugye néha túlzásba vittem, tehát már túl nagy lendülettel engedtem be. De tök könnyű megfogni, ugye ereje nem túl sok van, de brutálisan befordul mindenhova. Azt néztük, hogy egyenesben semmi, de kanyarban nagyon szépen halad. Csomószor ugye korrigálnom kellett, mert hogy az a kormánymozdulat, amit megszoktam, az sok. Tehát, hogy mindig vissza kellett nyitnom a kormány, hogy ne vigyem el a belső bolyákat. Wow. Tehát, hogy brutálisan befordul az eleje. Úgyis, hogy ugye nem egy ilyen őrült gumi van rajta. Semmi nagyon extrának nem tűnik. Igen. Úgyhogy most már értem, miért mennek vele ilyen time-eteket. Kíváncsi vagyok. Csabi ugyanezt fogalmaztam, amikor megtudta az időt. Most már érti, miért használják time-eteket. Na, ha lássuk. Csabi talán egy leheletnyit jobban sikerült. Igen, magasabb fordulatról indult. Nagyon érdekes, meg egyébként az, hogy kaprióba mentek, tehát az még egy hátrány, tehát még tudna jobb lenni, hogyha mondjuk feltennénk a tetejét. Hát szerintem az én pályán nincs olyan nagy sebesség. Nem számít annyit. Nem, de például ha ez a kocsi nem kabrió lenne, vagy nem roadster, ugye valószínűleg az aljában vannak merevítések. Igen. Akkor még könnyebb tud lenni, és még merevebb. Aha. Tehát én nem értem, hogy ezt miért engedték el. Hát, nagyon szép pontos. Igen, és nagyon szép pontos. Ebből tényleg egy erősebb motor hiányzik csak. Oda úgy bementem, hogy végig idáig úsztam. A balosban? Bravo. Tehát, hogy büszkék vagyunk rád, köszönjük szépen. De úgy hagytam el a sebességet, tehát hogy nem volt annyira zavaró. Úgy hagytam el a sebességet? Tehát így szépen így. Ráérősen. Hopp. Kicsit nagy lendülettel esik be néha a sikánba, és akkor túl kell fékezni. Igen. És nézd meg, kicsit dűlöngél is, de valahogy mégis gyors. Abszolút. Mert olyan, hogy hiába van hangja a guminak, de olyan, mintha valamennyire azért tapadna. Első kör 50,864, összidő 1:36,571-es. 50,800, tehát egy 6 tizedet kaptál az első körön, viszont nekem sokkal ilyen tisztábbnak tűnt a kör, de akkor ezek szerint Jani agresszivitása lehet, hogy picit most kifizetődő volt. Milyen az élmény? Valószínűleg, nem tudom, nekem már nem mozgott annyira, tehát lehet, hogy most már elkezdett úgy jobban fogni a hátul, én nem tudtam vele játszani, és ezért nekem messze nem volt olyan nagyon közvetlen az eleje, úgyhogy amire készültem, az egyáltalán nem vált be ilyen történt. Szempontból. Igen. Úgyhogy furcsa volt ilyen tekintetben, hogy folyamatosan álltam a gázon, de nem sikerült ettől gyorsabbnak lenni. Összességében a csomag? Összességében a csomag nagyon jó tényleg, tehát elképesztő, hogy ennyi idős technika, és iszonyat jó élményautó. Tehát tényleg ez a Mazda MX-5 és Toyota MR2 úgy tűnik, ez továbbra is egy ilyen igazi élményautó. Nem tudom, a Toyota miért nem folytatta ezt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert.
Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Térjünk át a másik autónkra, amiről hát nyilván Csabi, gondolom Jan is tud mindent, de Csabi, te tudsz többet. Mesélj egy kicsit a GT3 RS-ről. Igen, tehát az tény ugye, hogy jelenleg egy Merci viszi a prímet utcai autók között, és ez Porsche és berkekben komoly felháborodást váltott ki. De ami jó, az jó, ezt el kell ismerni, úgyhogy ez a Merci nagyon jó volt. Viszont cserébe többen is azt mondták, hogy na jó, ez tűrhetetlen, muszáj valamit tennünk ellene. 2020 nem telhet így el. Így van, és akkor próbálkozzunk, és hogy mi lesz gyorsabb nála, és vajon mi az, aminek esélye van. És az egyik nagyon kedves klubtag egy felelőtlen pillanatában azt mondta, hogy odaadja nekünk szívesen, csak előzzük meg. Úgyhogy ez egy GT3 RS, ez az aktuális modell, ez még a 991-ből, de abból a pont 2, tehát ugye amit még most is lehetne kapni, ha valaki tudna rendelni, de már nem tud. Azt hiszem, hogyha valaki össze tudja rakni azt a mennyiséget. Ja, hát igen, tehát ára az van. Nem tudom ebből a pirosból hány jön neki, de szerintem így teleraknánk a pályát vele. Szerintem az egy kereke drágább, mint a piros. Elképzelhető, mert ez ráadásul Weissach paketes, ami még ilyen extra könnyítéseket tartalmaz. Ugye 6 hengeres boxer, 520 lóerő, 470 Nm, hát ez egy pályautó. Gyakorlatilag a kupás versenyautóknak az alapja most már az RS. Széles karosszériával van, ugye az, mint a turbója karosszéria, különböző aero megoldások is vannak már rajta, nem csak a szárny, hanem ugye az első kerék fölött is ezek a kis kopoltyúk, minden. Ez a faceliften még tovább lett optimalizálva, hogy jobb legyen az autó aerobalansza is, de mondjuk nekünk itt az egyáltalán nem fog lejönni. Mert nem 200 fölötti tempókat nem. Hátsószárny jobban van állítva? Hátsószárny nagyon jó van állítva, ugye 2 kerékhajtás, úgyhogy meglátjuk majd, hogy megy. A műszaki adatai nagyon ígéretesek, az biztos, és ez egy igazi pályautó, az tuti. Hát én nagyon kíváncsi vagyok, egyértelmű cél az, hogy a táblázat elejére kerüljünk vele az utcai autók tekintetében. Ami most ugye 45-195 pont, ezért néztem meg. Tehát, hogy azért az egy jobb lett volna, nem tudni. Az egy viszonylag fájdalmasan hangzó idő, ugye, ami tudjuk, hogy jobb, mint amit eleinte mentetek erőttel, de nem akarok nyomást helyezni senkire. Jani, neked mi a emléked, véleményed a GT3 RS-ről? Hát Csabi mellett ültem még régen 997-esben, a Nordschleife, már az is nagyon jó autó volt, de hát ez ugye még nagyobb, még erősebb, még minden, meg ez a Weissach pakett is, tehát hogy ez ennél feljebb GT3 RS-ben most jelenleg nincsen. Úgyhogy, hát a GT2 RS van igen, de az turbós. Igen, az szerintem ide már tök fölös lett. Szerintem ezzel az autóval valószínűleg jobb időt lehet menni, mert az már csak ugye erősebb is, hogy hátsó kerekes. Nem tudnátok letenni a teljesítményt a talajra. Ezt se fogjuk tudni, mert ez is 520 lóerő. Én az adagolhatóságába bízom azért. Ugye a Mercinél az iszonyat nyomaték volt, ami azért úgy segített. Ennek nincs akkora nyomatéka, mert hogy szívómotor. Hát meg, hogy hátul van a súly, jobban rátámaszt erre a 2 úthengerre, igen, hátul van. Igen, tehát, az is kérdés. Elvileg ugye semi-slick abroncsok vannak rajta, ugye ez az autó gyárilag ezzel van szerelve. Meg egy szolid bukócső, tehát egy olyan autó, ugye, ami tényleg rendszámos bukócsöves autó, ezt így lehet megvenni. Igen. Tehát, hogy... Urak, ne húzzuk az időt, mert szerintem már mindenki nagyjából szét akarja verni a fejünket, meg mindenkinek csak látszik is, hogy nem bírtok dönteni. Akkor most jön a pap. Telik a másodperc. Hogy is van? Kicsorbult. Igen, te döntesz. Jani megy. Jani megy. Lövj akkor a rekordot meg. Melegítsd meg jól. Végre az, hogy hallom is, hogy megy egy autó, meg a látvány is. Elejében nehezen fordul. Igen. Ugye azért ez egy nagyon szűk pálya. Igen, hát ez a kocsi is, ahogy tudjuk jól nálad is a Nordschleife, hogy ez 200 fölött érzi jól magát. Igen. Amit elég gyorsan elér cserébe. Igen, sokat tartózkodik ott, igen.
Az nyilván egy beállításbeli sztori, hogy a kipörgésgátlót hagyjátok, mert teljesen Igen. fölösleges rajta vele dolgozni, ugye? Mert azt hallom, hogy kigyorsításon ez a durrogás, ez ugye azt jelenti, hogy Igen, kicsit elveszi még a tüzet. elveszi a parazsat, igen. De hát így lehet normálisan közlekedni vele. De hát csodálatos, hogy egy ilyen autó megy itt a pályán, tehát azért ez megint a 2020-es szezonunknak az első ilyen elért célja. Alig tud kigyorsítani. Alig tud kigyorsítani, olyan ereje van. Hát, most ugrik a majom. Első ideje 44,689. Már egy 5 Összidő 1:23,962. Jesszus Mária. Azt a... 44-6-29. Tehát megveri még a Formula Renault, a Twingo RX-et, meg a Volkswagen Polo Supercart is. Két kerékhajtással. Úgy, hogy azt gondoltuk, hogy semmi nagy sztori. Igen. És kipörgésgátlóval csak úgy végigment normálisan, kulturáltan. De Na, jó jó Isten! van. Minden rendben van. Megnyugodhatnak a Porsche tulajdonosok és a klub. Szerintem integes ki majd a csapatnak és mondd el, Minden oké. már megvan! Igen. Mérték ők is. És ez egy 9. idő abszolút van. És hát nyilván az első utcai autók között. Hopp. Hát János, le a kalappal. Munkás. Hallottuk a kipörgésgátlót, tehát így is a Igen. teljesített idő az fél másodperccel jobb, mint a Merci, 44.600. Az abszolút 9. hely, és még a Szabó Krisztián féle Volkswagen Supercart is meg tudtad vele verni. Úgyhogy ahhoz képest, hogy egy nagyon biztonsági kört mentél, és hallottuk, hogy kipörgésgátlóval, Igen. csodálatos eredmény. Hát ugye az csak itt néha avatkozott bele, tehát szerintem az max. 1/10 kb. Akkor az jó. Utána még át is kapcsoltam egyébként a levezetőkörbe, hogy Igen. milyen, de nem biztos, hogy jobb. Tehát, hogy tényleg annyira erős, és azért mentem még egy fél kört, mert szerintem még mindig hideg volt a hátulja. Mondom, akkor legalább Csabinak legyen már kb. Jó állapotban a gumi. Nagyon nehéz megemelegíteni. Tehát, hogy ugye mentem 2 kört is, és az eleje még akkor is ilyen, oda nem tudtam befordulni. Tehát úgy Csabi ezt mondta kívülről, hogy próbáljogsz az elejével. igen, tehát hogy oda bementem és nem tudtam befordulni, tehát ott már elvesztettem szerintem csak 2/10 a rajt után. Ugye a rajt is ilyen béna lett, ott is így felpörgött, mintha lenne rajtenekről, azonnal elengedtem, hogy akkor menjen, és akkor ilyen befulladós volt. Úgyhogy szerintem van még benne bőven, valószínűleg most kezdett úgy bemelegedni, mert most meg már utolsó körben úgy éreztem, hogy most már úgy összeállt. Csabi, ne várjuk, hogy Manuálba kivüljön. mentél? Igen. És szerintem jó. 2-3-as. 2-3-as. Jó, tehát hogy tök jól lehet szabályozni. Na jó. Megyek én is egy kört, hogy Menjél melegítsen megszokjam, jó? mindenféleképpen, persze. A hátul a sikára úgy megy rá szerintem, mert olyan nagyon dob, hogy előtte engedd el, és akkor úgy fel. Jó. Tehát, hogy nehogy még le Ne legyen. féken. Igen. Jó, Én úgy mindig inkább hamarabb fékeztem, és akkor inkább a levegőben legyen az eleje jobban. jó. Nagyon vicces volt, hogy nyilván a Porsche Klub a lelátón mérte, de Csabival kiüzentünk nekik és üvöltöttek vissza, hogy igen, tudjuk, hogy megvan! Szóval ez szerintem az első körre biztos, hogy brutális lesz, mert én nekem ott volt baj. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy van-e még benne, és hogy mit tud kihozni. Szerintem lenni kell, eleve ő sokkal jobban érzi ezeket. 2 körön egyébként a Formula Renault mögött van. És ugye ott is megveri a GTC-t. Hát, ez most rajtprogram volt például. Ez rajtprogram volt. És oda Nem be is tudod váltott fogni. még egyet, tehát ezt szétforgatja. Hát de az is kell. Úristen, de kíváncsi vagyok. És érdekes, hogy ilyen messzire. Képzeld el, hogy idén még nem versenyezhetett, milyen izgalom lehet benne, hogy most bizonyítson Porsche-val. Óriási. Na, oda bemenni az a para. Aha, Mert alacsony az alja, Hát, ugye, egy minimumban igen. jössz. igen. Ő is meg fogja tisztelni, szerintem látod? Persze, megvalózta szépen. Megbalozta. Így is kell. Szóval 2 körön képzeld el, hogy majdnem 2 másodpercet ad már a GTC-nek. Tehát látszik, hogy az új körbe menetele is valószínűleg ezzel a Hát kocsival mondom, a biztosan. második körömre már jobban összeállt a sztori. Akkor már nem csúszkáltam az Igen. elejével. Ezért mondom, hogy én sokat várok attól, hogy neki az első körre most jónak kéne lennie. Az egy picit túlváltó lett szerintem. Az első körön sokat kéne, hogy kapjak tőle. A
másodikon már nem olyan sokat. Jézus, kikapcsoltam ment. Igen, mert már nem volt benne kipörgésgátló, igen. Na. Első kör 43,679, összidő 1:22,774. Az azt jelenti kérlek szépen, hogy mindkét Hyundai i20 R5-öt is, és a top időn kívül az összes Skoda Fabia R5 időt is megverte. Nagy összesítésben abszolút 6., és hát nyilván bőven vezeti. És 2 körösben is megveri már a Hyundai i20 R5-öt, és ott is 6. Jézus Isten! Mondtam, első körben volt még bőven. Szívessünk be, rosszabb lett. Szívessünk be? Hát figyelj! Hát... Na mennyi? Nem rossz. De hát rossz. Azért Jani nem ment rosszul szerintem ehhez képest. Nem, az biztos. Tiszta para. Igen. 1 másodperccel gyorsabban tudtál még menni, mint a Jani. 43,679. Úristen. Az azt jelenti, hogy mindkét Hyundai i20 R5 és az legjobbon kívül az összes Fabia idő is. Tehát csak a legújabb Fabia tudja megverni, ez abszolút 6. idő, de hát ebben ugye van go-kart meg minden, tehát 43,679 az eddigi 45,100-hoz képest. 1,5 másodperccel a legjobb idő utcai autótól. Ez nem utcai autó. Igen. Fantasztikus. Ez imádom. Tehát szóval ez basszus, most néhány éjszakán fogok aludni. Rohadt tényleg. Menet közben azt beszéltük, illetve azt mondtam Janinak, hogy úgy, hogy nem tudtál még idén versenyezni ugye a vírus miatt, hogy most milyen bizonyítási kényszer lehet benned. Van, meg izgultam. Egész Porsche klubba lelát. Igen, tehát ugye itt ül a tulaj is, és azért tudom, hogy szívesen adja félreértés, ne essék, de hát azért ez neki is a gyereke. Úgyhogy próbáltam annak megfelelően, de hát azért használni kell az autót. Imádom, tehát ez pont azt csinálja, amit én szeretek, a kormányra, a gázra, a fékre. Szenzációs autó, tényleg nehéz szavakat találni, legalábbis én nagyon elfogult is vagyok, de az időeredmény az fergeteges. Azt hiszem önmagáért beszél. Igen. Őrület, úristen. Az MR2-esre sajnos mindkét pilótánk pont akkor vált fel először, mielőtt elérné a 60-as tempót, és ez természetesen negatívan hat a gyorsulási értékünkre, ami 4,967 ezred másodperc. Jani éri el minimálissal a 60-as tempót előbb. Az első kanyarokban Csabi vesz jobb féktávokat, és szinte minden kanyarban gyorsabban is megy. Később Jani felveszi az iramot, és ő produkál maximális oldalgyorsulási értékeket, a sikán kiállatában például 1,71 G-t, ami kiemelkedő eredménynek számít. A második kör elején Csabi merészebb és tovább mer gyorsulni, mielőtt fékezne, és itt el is éri a maximális sebességünket 112,29 km/h-val. A korábban próbált SV20-as MR2 csak 108,12 km tudott elérni, így egy picivel most jobbak vagyunk. A GT3 RS 060-as ideje elképesztő 2,415 másodperc. Csabi láthatóan jobban rajtol, és hiába fékez korábban, így is gyorsabban veszi az első kanyarokat Janinál. A maximális oldalgyorsulásokat leszámítva nem meglepő módon minden értéket Csabi birtokol. Jani durvább vezetési stílusa most nem vált be ennél az autónál. Csabi a második körön az egyenes végén éri el a maximális sebességünket 140,42 km/h-val, és ezzel többek között R5-ös autókat szégyenít meg. A gyorsulásáról híres R35 GTR is csak 131,4 km/h volt képes produkálni. A fiúk második körei már jobban hasonlítanak egymásra, de Csabi így is picivel mindenhol gyorsabb. A célon mindketten 110 km/h-val haladnak át. Srácok, szerintem nem is kell ennél jobb adás, úgyhogy ez volt már a lap timing. Be is fejezzük. Nem, természetesen jövő héten lesznek újdonságok, és hát ahogy Csabi már korábban elejtette a műsorban, van itt versenybenzin szag a környékünkön, úgyhogy mindenki számíthat mindenféle érdekességre jövő héten is. Tartsatok velünk Instán, Facebookon és YouTube-on is. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a lap timing adásokról sem.